Az emberiség képes lenne csökkenteni a környezeti változások negatív hatásait, és elkerülni a katasztrofális következményeket, ha hatékony intézkedéseket hozna és globális együttműködést valósítana meg. Az éghajlatváltozás, a biodiverzitás csökkenése, az erdőirtás és más környezeti problémák komplex kihívásokat jelentenek, és az ezekre adott válaszoknak holisztikusnak és átfogónak kell lenniük. Néhány kulcsfontosságú tényező, amelyek befolyásolhatják a környezeti katasztrófák elkerülését. Szabályozás és politikai akarat, az egyes országok és a nemzetközi közösség által elfogadott hatékony jogszabályok és szabályozások elengedhetetlenek a környezetbarát gyakorlatok előmozdításához és a környezeti károk minimalizálásához. Zöld technológiák és innováció, az új, fenntartható technológiák kifejlesztése és alkalmazása elengedhetetlen a környezetbarát gazdaság kialakításához, amely kevésbé terheli a természeti erőforrásokat. Fenntartható energiaforrások, az energiaforrások átállása tiszta és megújuló energiára kulcsfontosságú az üvegházhatású gázok kibocsátásának csökkentése és az éghajlatváltozás mérséklése érdekében. Társadalmi érzékenyítés és felvilágosítás, az emberek oktatása és megértése a környezeti kérdésekről segíthet abban, hogy az egyének és a közösségek tudatosabbak legyenek a környezetvédelem szükségességéről. Globális együttműködés, a környezeti kihívások globális jellegűek, és a nemzetközi közösség szorosabb együttműködése szükséges a fenntartható megoldások kidolgozásához és végrehajtásához. A fentiek ellenére a környezeti katasztrófák elkerülése és a fenntarthatóság elérése nem mindig egyszerű, mivel politikai, gazdasági és társadalmi kihívások is fennállnak. Azonban az emberiség jelentős előrelépéseket érhet el, ha széleskörű és határozott intézkedéseket hoz a környezetvédelem terén.